Mit tudsz elmondani erről a dalról, Zoli? Hogy érzed? Hogy született? Don't Go Away című számom az első angol nyelvű felvételem gyakorlatilag, és hát mindezdeig az utolsó is. Gyakorlatilag egy rendhagyó angol órán készült, amikor az ABC-t tanultuk, és utána rögtön ez volt az első, kijött belőlem. Don't go away, come here, come here, don't go away, don't go. Akkor éppen, amikor a dal született, a 18. barátnőm szeretett volna távozni. Don't away, go home. Igen, miután gyakorlatilag 6 hónapig nem volt szex, és hát hiába próbáltak dolgot így úgy amúgy, tehát táncolt előttem bármi egyszerűen. Mögöttem táncolt. Haladtam fölöttem egy emelettel, tehát semmit nem váltott ki a történet. És hát nem mondhattam azt, hogy ne arra, hogy neked nincsen külsejed. Neked csak belsejed van, drágám. És az is bocsánat. Az is nem sikerül. Nagyon gáz. Remélem nem bántó, amit mondok, de annyira undorító, hogy... Inkább élünk egy ideget. És akkor úgy érezted, hogy ezzel a dallal búcsúzol el tőle? El tudom síratni ezt a dolgot, mert hogy gyakorlatilag arról szól, hogy ne ő menjen el, hanem én előbb elmegyek. Don't go away because it's me. Who goes away? Remedi. Ne csinálj egy muzsikát. Ezt nem tudjuk még. Azt kell, hogy mondjam. Igen. Belebeszélsz a Grammy díjba, édes. Én? Ilyen belejátsz. Bocsánat. Mi gondoltunk egy olyan gólyatáborra, a Zeneakadémia gólyatáborra, ahol így odajönnek a gólyák, és ott közöljük velük, hogy igazából nem vették fel őket. Kedvesem, oly büdös van, menj távolabb, ha lehet. Az a lényeg, hogy a műsor után az elsősök sírva kiiratkozzanak az Igen, azt mondta, a formanyomtatványomban nálunk lesz.